Sziasztok! Köszöntök minden régi és új feliratkozót, és elnézést kérek, amiért olyan sokáig nem jelentkeztem. Annyi minden történt velem az elmúlt hónapokban, hogy egyszerűen lusta voltam új videót készíteni. Most viszont köszöntök mindenkit szeretettel Hawaii-ról, ugyanis az elmúlt hetekben itt melegedek a hosszú, hűvös új-zélandi hónapok után. Ha még új vagy a csatornámon, akkor bemutatkozok. Eszti vagyok, és már több mint egy éve utazok, egy teljes évet, 12 hónapot pedig Új-Zélandon töltöttem. Előtte Indonéziában voltam, most pedig, mint már mondtam, most Hawaiion vagyok éppen, amiről nem tudom, hogy fogok a videót készíteni, de majd igyekszem. Minden esetre, ha kíváncsiak vagytok Hawaii-ra is, akkor iratkozzatok fel a csatornára, és írjátok meg a kommentben, hogy szeretnétek-e látni erről a helyről is videót. Az új-zélandi élményeim mesélését ott hagytam abba, hogy tavaly szeptembertől decemberig egy Christchurch nem messze fekvő kis tengerparti városban dolgoztam, egy motelben takarítottam, és a legutóbbi videóban pedig az átalakított lakóautómat mutattam be. Ebben a videóban pedig azt fogom bemutatni nektek, hogy mit csináltam a takarítói munkám után, tehát körülbelül tavaly év karácsonyától egészen idei év, körülbelül január végéig. A következő videóban pedig az Új-Zélandon töltött utolsó 2 hónapomról fogok beszámolni. Ezekben a hónapokban az ország déli szigetén utaztam, és nagyon sokat kirándultam, nagyon szép, gyönyörű helyen jártam, úgyhogy maradjatok velem, mert csodálatos helyekre fogunk eljutni együtt. Miután elhagytam Akaroát, ahol dolgoztam, egy hetet kempingeztem az Arthur's Pass nevű hegyi átjáróban. Ez a hely híres arról, hogy elég sok kea lakik itt. A keák azok új-zélandi hegyi papagájok, akiket nagyon sokáig megszállottan lőttek ki, mert azt gondolták, hogy megtámadják a bárányokat, és a birkatartók ezért nagyon sok keát megöltek. Az utóbbi években azonban védett madarak, és szerencsére a populációjuk egyre nő. Ha Új-Zélandra jöttök és keát láttok, akkor emlékezzetek arra, hogy ne etessétek a madarakat. Nagyon kis cukik, és nagyon nehéz megállni, és nagyon kíváncsian oda jönnek hozzátok, de nem szabad őket etetni. Valamint arra is figyeljetek, hogy nehogy megronkálja az autótokat, ugyanis ezek a kis kíváncsi madarak a csőrükkel mindent is megbabrálnak. Úgyhogy vigyázzatok az ingóságaitokra, nehogy elvigyék őket. A kedvenc túrám pedig ez a nagyon meredek, nagyon fárasztó, de gyönyörű kilátással megörvendeztető kis túra, aminek a végén pedig, hogyha szerencsétek van, akkor számos keával kerülhettek közeli ismerettségbe. Ezután Christchurch felé vettem az irányt. Útközben ellátogattam az egyik kedvenc helyemre, Castle Hill-re, illetve bekukkantottam egy nagyon érdekes barlangba is, amelyen egy patak folyik keresztül, és ez nagyon népszerű hely a barlangok iránt lelkesedő emberek számára, akik egyszerűen imádnak hideg vízben és sötét helyen mászkálni. Hát én hallottam erről a barlangról ilyen rémtörténeteket is, ugyanis hogyha a megelőző napokban sokat esett az eső, akkor eléggé magas a patak szintje, és a sodrása is nagyon erős, úgyhogy ilyenkor nem ajánlott bemenni, mert életveszélyes lehet, és van olyan ismerősöm, aki konkrétan az életét feltette, amikor egy ilyen esős nap után a megemelkedett patakban próbáltak átjutni a barlangon. De egyébként az új-zélandiak imádják ezt a barlangot, és hogyha nem túl magas a patak szintje, akkor állítólag nagyon nagy élmény végigmenni ezen a barlangon. Csak fel kell készülni rá, hogy nagyon-nagyon hideg a víz. Én nem mentem be, de annyira nem is bántam meg. Christchurchbe pedig azért mentem vissza, mert karácsony és új év között meglátogatott anyukám és öcsém, úgyhogy körülbelül 2 hétig velük nyomtunk egy road trippet a déli szigeten. Szerintem nagyon sok szép helyre eljutottunk, és bár az idő nem volt tökéletes, eléggé borús és esős volt az idő, mint ahogy állítólag normális esetben karácsony környékén Új-Zélandon az időjárás lenni szokott. De én úgy gondolom, hogy így is nagyon szerencsések voltunk, hogy ilyen sok napsütéses órában és napban volt részünk. Meg hogy együtt lehettünk és felfedezhettük a sziget számos gyönyörű pontját. Most nem fogom részletesen felsorolni, hogy melyik nap hová mentünk, hanem csak itt hagyom nektek ezeket a képeket és videókat a helynevekkel együtt, illetve egy-két sztorit azért elmesélek, hogy ha más is ezekre a helyekre jön, akkor tanuljon a mi tapasztalatunkból. Egyik nap, amikor egy nemzeti park felé robogtunk a földúton az autómmal, ami ugye egy Toyota Hiace. Minden rendben ment egészen addig, amíg el nem érkeztünk az útnak ahhoz a szakaszához, ahol vannak gázlók, folyó vagy patak gázlók, amiről már olvastam korábban az interneten, és amelyek
hogyha a megelőző napokban sokat esett az eső, akkor eléggé szélesek vagy mélyek tudnak lenni. És ezeken nyilván nem minden autót tud zökkenőmentesen átgázolni. Nos, elég sok ilyen gázlón kellett átkelni, és a többsége nem is okozott problémát az én autómnak, az egyik viszont leállította az autót, egyszerűen a víz belement valahol alulról, valahová, és az gondot okozott, és egyszerűen leállt a kocsi, úgyhogy ki kellett tolni az út bal oldalára. És hát nem volt könnyű, mert eléggé stressz helyzetbe kerültem, hogy most mi lesz, hogy egyáltalán el fog-e indulni az autó, vagy ki kell hívni a szerelőt, vagy valakit, hogy elvontassák, de aztán nagyjából fél óra múlva két arra bicikliző férfi tanácsára vagy segítségére valahogy mégis sikerült beindítani a kocsit, úgyhogy robogtunk tovább a túraútvonal kezdetéhez. Egyébként egy nagyon szép túráról van szó, gyönyörű nemzeti park, mindenkinek ajánlani tudom, viszont nagyon gondoljátok meg, hogy milyen autóval mentek. Szerintem főleg az a Toyota Hiace, ami nekem volt, az valahogy így nagyon nem alkalmas. A nagyon sekélynél valamivel is mélyebb gázlók átgázlására, fogalmazzunk így. Természetesen, amikor mentünk visszafelé a földúton, akkor az autó megint megállt egy másik gázlóban a víz kellős közepén, úgyhogy a jéghideg vízből kellett egy kis odasereglő csipet csapat segítségével, hatalmas csapatmunkával kitolni az autót az útra, és aztán újabb 20 perc elteltével végül megint beindult, és csak remélem, hogy nem okoztam benne tartós károkat, de szerintem regenerálódott a kocsi, csak egy kicsit sokkba került éppen. A sztori tanulsága, hogyha ebbe a nemzeti parkba mentek, akkor lehet, hogy nem kell feltétlenül 4 kerék meghajtású kocsival mennetek, de nézzétek meg előtte, hogy mennyit esett az eső, érdeklődjetek utána, hogy mennyire biztonságos ezeken a gázlókon átkelni, és legalább legyen nálatok vontatókötél. Egyébként mindenki nagyon kedves, tehát senki nem szidott minket, hanem nagyon sokan kérés nélkül is odajöttek segíteni, kitolni az autót a vízből. Miután anyáik felszálltak a gépre és elindultak a jó öreg Európa felé, én nem is tudtam, hogy mit kezdjek magammal, megint egyedül voltam. Nagy unalmamban és magányomban visszamentem dolgozni. Na, nem ugyanoda, ahol előzőleg dolgoztam, hanem ezúttal a hegyvidékekbe, az Aoraki vagy Mount Cook Nemzeti Park közelében fekvő Levendula farmon dolgoztam néhány hétig. Ez a hely az egyik kedvenc helyem egész Új-Zélandon. Gyönyörű hegyvidék, itt található Új-Zéland legmagasabb hegye, a 3724 méter magas Mount Cook, amelyről gleccserek zubognak le, amelyek pedig gyönyörű gleccsertavakat táplálnak. A hegyekben nyilván rengeteget lehet túrázni, úgyhogy ez számomra igazi paradicsom volt. A Levendula Farm az egyik ilyen gleccsertó a Pukaki tó partján feküdt, és amíg itt a farmon dolgoztam, addig a farmtól nem messze, szintén a tó partján fekvő kempinghelyen laktam voltaképpen. Azt a videót, amiben az átalakított lakóautómat mutatom be, azt is ezen a kempinghelyen vettem fel egy esős napon. Én nagyon élveztem ezen a Levendula Farmon dolgozni, komolyan az egyik legjobb munka volt, amit életemben végeztem, pedig magán a Levendula Farmon körülbelül csak az első 4 napban dolgoztam, amikor szedtük a levendulát. Utána azt a munkát kezdtem el csinálni, amire valójában jelentkeztem, vagyis a mindent elborító invazív fenyőfajnak a kiirtását. Magyarul hetekig gyomláltam. Ezeket a kis bébi-fenyőket egy ilyen nagy metszőollóval kellett kivágni, vagy pedig, hogyha elég kicsik voltak, akkor egyszerűen csak kihúztam őket. Szóval ezt csináltam heteken keresztül, és én egyébként nagyon utálok gyomlálni. Tényleg nagyon fárasztó és megerőltető munka, de utána annyira jó visszanézni, hogy ezt a területet ezt így megtisztítottam. Jót tettem a környezetnek, egész nap kint voltam a friss levegőn, ráadásul a lányok, akikkel dolgoztam, ők is nagyon jó fejek voltak, és nagyon jó barátságba kerültem velük. Később találkoztam is velük, meg volt, akivel együtt utaztam, amiről majd a következő videóban fogok mesélni. Ezen kívül szinte minden nap jégkrémet ettünk ebédre, mert a Levendula Farmon levendulás fagyit árulnak mindenféle ízesítéssel. Úgyhogy nagyon jó dolgunk volt. Mivel egy gleccsertó partján laktunk az átalakított lakóautónkban, én is, meg a lányok, akikkel együtt dolgoztam, ezért amikor jó idő volt, akkor munka után általában becsobbantunk a jéghideg tóba, aminek így az volt a következménye, hogy én viszonylag hamar így teljesen hozzászoktam ahhoz, hogy ezekben az új-zélandi hideg vizekben fürdőzök. Az alatt a 3-4 hét alatt, amit itt töltöttem a gleccsertó partján, talán egyszer vagy kétszer vettem úgy olyan
igazi zuhanyt. Egyébként csak ebben a tóban fürödtem, és egyáltalán nem érdekelt se engem, se senki mást. Hát nem voltam büdös, hát természetben voltam, senki nem szaglászott. Amikor jó idő volt, akkor természetesen igyekeztem elmenni a hegyekbe túrázni. Be is mutatom nektek a kedvenc túraútvonalaimat. Hogyha idejöttök a Mount Cook Nemzeti Parkba, akkor nagyon ajánlom, hogy ha elég fittek vagytok a Müllerhátig vezető túra teljesítésére, akkor azon minél korábban, kora reggel induljatok el, mert ez az egyik legnépszerűbb túraútvonal, mindig rengeteg a turista, és napközben, főleg nyáron nagyon-nagyon meleg tud lenni. A kilátás viszont valami eszméletlen, nem véletlenül ez az egész ország egyik legnépszerűbb túraútvonala. Hogyha nincs elég időtök, vagy úgy gondoljátok, hogy nem vagytok elég fittek felmászni a Müllerhátig, akkor próbáljatok meg legalább a Sealy-Townsig eljutni. Új-Zéland másik legnépszerűbb túraútvonala, a Hooker Valley Trek, egy könnyűnek számító, nagyjából végig síkterepen végig vívő, körülbelül 10 kilométeres kis túraútvonal, ami akkoriban, amikor én Új-Zélandon voltam, akkor le volt zárva, mert át kell kelni, azt hiszem 3 függő hídon is, és az egyik híd felújítás alatt állt. Úgyhogy én sajnos soha nem tudtam ezen a Hooker Valley Treken végigmenni, viszont már az eleje is nagyon szép, és gyanítom, hogy mostanra már megnyitották a teljes túraútvonalat, úgyhogy ha a jövőben mentek Új-Zélandra, akkor szerintem ti már végig fogtok tudni rajta menni. Ha valami kevésbé turistás, csendesebb túraútvonalra vágytok, akkor nagyon ajánlom nektek a Red Tarns túraútvonalat, aminek további előnye, hogy rövid és nem túl megerőltető. Ezen kívül, főleg jó időben mindenképp menjetek el a Tasman-Gletscher tó melletti kilátópontokhoz. Itt több kisebb, körülbelül 10-15 perces kis sétálóút vezet különböző kilátópontokhoz, ahonnan láthatjátok a távolban az egyre zsugorodó Tasman-Gletschert. Amikor itt a hegyekben rossz idő volt, és dolgozni sem tudtunk az eső miatt, akkor volt olyan hétvége, hogy az egyik munkatársammal, az egyik lánnyal elmentünk Queenstownba és Vanakába. Természetesen mindkét helyen túrázni mentem, mert hát én ezt szeretem a legjobban. Vanakában messze a legnépszerűbb kirándulóhely a Royce Peak csúcsra vezető túraútvonal. Ez a hely a nap bármely szakában, jó időben, rossz időben nagyon népszerű a turisták körében, napfelkeltekor viszont különösen sokan vannak itt. Meglepően sokan kelnek fel, hajnalok hajnalán, hogy napfelkeltére biztosan felérjenek a csúcsra. Nos, mi nem napfelkeltére értünk fel, mi napfelkeltekor indultunk, és mire felértünk, addigra teljes kötfelhő borította a csúcsot, úgyhogy nem láttunk semmit. De ez egy nagyon jó reggeli testmozgás volt, imádtuk, és eldöntöttem, hogy csak azért is visszajövök, mert nekem látnom kell ezt a helyet napfelkeltekor. A következő videóból ti is megtudhatjátok, hogy ez sikerült-e, megérte, és hogy mégis mire fel ez az egész napfelkelte őrület. Ezek után visszamentünk dolgozni, és úgy voltunk vele nagyjából az utolsó munkanapomon, hogy egyszer élünk, valahogy el kell költeni azt a pénzt, amit megkerestünk, és úgy gondoltuk, hogy ennek a legjobb módja egy jó kis skydiving. Úgyhogy kifizettünk körülbelül $400 arra, hogy letaszítsanak minket 10.000 láb magasról, és ezt még videóra is felvegyék. Azt hiszem, ez volt életem legdrágább 15 másodperccel, de mindent megért. Jó, lehet, hogy több volt, mint 15 másodperc. A lényeg, hogy ilyen rövid idő alatt ilyen sok pénzt még nem költöttem el, de abszolút megérte. Az utolsó centig. Mindenkinek csak ajánlani tudom. Az ember azt hinné, hogy ezt már így nem nagyon tudja felülmúlni semmi, viszont ugyanaz naplementekor kaptam egy értesítést a telefonomra az Aurora apptól, hogy figyeljem az eget, mert nagyon nagy aktivitás várható a következő órákban. Én meg itt csak így néztem, hogy mi ez most komoly, tehát, hogy így mégis mennyire nagy aktivitás. Szerencsére csak részben volt felhős az ég, úgyhogy akkora szerencsében volt részem, hogy egyetlen nap alatt 2 dolgot tudtam kipipálni a bakancslistámról. Az egyik a skydiving, a másik hát nem az északi, hanem a déli fénynek a megtapasztalása. Az aurora sokkal jobban néz ki felvételeken, mint szabad szemmel. Ezt viszont aznap szabad szemmel is látni lehetett. Nem ugyanúgy nézett ki, mint a képeken, de tisztán láttam, hogy lobog az ég, hogy ez a zöld színű ilyen függöny így lebeg a szemem előtt. Gyönyörű volt. Egyszerűen nem hittük el, hogy lehetünk ennyire szerencsések, hogy ennyi minden történik velünk egy nap, hogy ez valami felfoghatatlan volt. Ezután könnyes búcsút vettem a munkahelyemtől, és visszatértem Queenstownba. Erről a városról azt kell tudni, hogy az utóbbi években eszméletlenül felkapták a turisták, és nagyon-nagyon-nagyon sokan jönnek a városba, ugyanis hegyek veszik körbe, és egyszerűen tényleg egy nagyon szép fekvésű város.
Szerintem egy kicsit túl van hype-olva, nekem abszolút nem a kedvenc helyem egész Új-Zélandon. Rémálom végigvezetni a városon, a parkolásról ne is beszéljünk. Egy idő után viszont egyre jobban megtetszett a hely, szinte a szívemhez nőtt, és így visszatekintve sokszor hiányzik azért maga a hangulat, még a dugó is. Szerintem így nem csak a fekvése miatt, hanem azért is hiányzik, mert Queenstown tipikusan ilyen nemzetközi város. A sok nemzetiség között az ember valahogy kevésbé érzi magát látogatónak, hanem valahogy így könnyen beolvadni. Nem töltöttünk sok időt a városban, hanem egyből elmentünk a természetbe túrázni. Ez az Earnslow Burn Track, amit egyébként fit és kemény túrázók egy nap alatt is teljesíteni tudnak, de jobb 2 nap alatt megcsinálni, és ott kempingezni, ugyanis ez az egyik legszebb hely, ahol életemben jártam, és én már nagyon sok helyen jártam. Bocs. De komolyan, annyira távol van mindentől, és olyan vad és érintetlen. Az ember tényleg úgy érzi magát, mint a Gyűrűk urában konkrétan. Mentálisan nagyon megterhelő túra, nem nagyon hosszú, de az, hogy 2 másodpercre nem lankadhat a figyelmed. Tele van kidőlt fával, gyökérrel, sáros, patakokon kell átgázolni, köves, morzsalékos helyeken kell átkelni, szóval egyszerűen tényleg nem lankadhat az ember figyelme. Ez inkább mentálisan, mint fizikailag fárasztó, és ez nem csak az én véleményem, ezt nagyon sok mindenkitől hallottam, ez egyszerűen tény. Erre fel kell készülni, hogy ez nem az a hú de izgi, kidőlt fák alatt kell átbújni, meg alatt átugrani, felette átugrani, meg ilyenek, hanem ez egyszerűen idegesítő és fárasztó több órán keresztül. Ráadásul az egy dolog, hogy elérsz a túra végére, de ugyanezt az útvonalat visszafelé is meg kell tenni. Sok vizet azt ne cipeljetek magatokkal, mert a patakokból simán lehet inni, azért nem árt, hogyha van valami szűrőtök, de én szűrő nélkül ittam a patakokból, és nem lesz semmi bajom. Nagyon tiszta a víz. Papucsot azért vigyetek magatokkal, és váltózoknit. Még hogyha magán a túraútvonalon végig is mentek anélkül, hogy vizes lenne a cipőtök, utána a Gletscherig egy ilyen lábvidéken kell átkelni. Ezen kívül, hogyha úgy döntötök, hogy itt kempingeztek, akkor nagyon ajánlom, hogy másnap reggel is menjetek el a Gletscherhez, amikor nincs ott senki, mert mi ilyenkor láttunk ott keákat, meg szarvasokat is, és nagyon szép és nyugis volt a hely. Illetve arra készüljetek fel, hogy itt nincsen semmi. WC sincs, tehát ez egy abszolút vadkemping. Maga a hegy pedig magántulajdonban van, úgyhogy figyeljétek a jelzéseket, meg a táblát, mert ki van írva, hogy hol van az a terület, ahol még lehet kempingezni, és a Gletscher közelében már nem lehet. Illetve a túraútvonalon arra figyeljetek, hogy mindig kövessétek a narancsárga jelzést. Vannak helyek, ahol könnyű eltévedni, mi eltévedtünk odafelé és visszafele is, hogyha elkezdtek mohán lépkedni, akkor az már nem az ösvény, akkor forduljatok vissza. Ezután én búcsút mondtam barátnőmnek, és egyedül túráztam a továbbiakban. Van ez a szintén nagyon híres túraútvonal. Jó, tudom, hogy ezt sokszor mondtam, Új-Zélandon rengeteg híres túraútvonal van, de az egyik legnépszerűbb többnapos túraútvonal az a Routeburn Track. Ez egy 33 km hosszú, hegyeken átívelő, nagyon szép túraútvonal, ami nem véletlenül az egyik legnépszerűbb. Ezt az emberek általában 2-3 nap alatt szokták teljesíteni. Ez viszont több okból kifolyólag is irtózatosan drága. Meglepődnétek, hogy mennyi pénzt elkérnek egy ilyen minimális felszereltséggel rendelkező kis hegyi szálláson töltött éjszakáért. Ez nem egy körtúra, ez egy egyirányú út. Az egyik ponttól a másikig ugyan gyalog 7-8 óra alatt el lehet jutni, autóval azonban ez több 100 kilométer, több óra az egyik végéből a másikig, ugyanis az egész hegyvidéket megkerüli az autóút. Ezért, hogyha az ember végigcsinálja ezt a túrát, akkor le kell szerveznie valamilyen transfer járatot, vagy valahogy elintézni, hogy visszajusson a kezdőpontnál hagyott autójához. Nos, én ezzel nem akartam szenvedni, meg nem akartam erre pénzt kiadni, szóval az ötletem támad, hogy az egyik végéből elindulok, ameddig jutok, nagyjából a közepéig, és utána vissza a kiindulási pontra, ami nagyjából 1 nap alatt teljesíthető. Kicsit később, amikor pedig a hegy másik oldalán túrázgatok amúgy is, akkor pedig megcsinálom az ellenkező irányból. Eleinte ugyan eléggé felhős és borús volt az idő, de a végére kisütött a nap, és gyönyörű látványban volt részem, amikor már visszafelé mentem a kiindulási pontra. Hogyha kíváncsiak vagytok, hogy néz ki a Routeburn Track,
Fjordland felőli, vagyis nyugati része, illetve szeretnétek további gyönyörű új-zélandi helyeket látni, akkor iratkozzatok fel a csatornára, hogy le ne maradjatok a következő videóról. Mielőtt visszamentem volna Queenstownba, még egy másik túrát is megcsináltam, ami az egyik kedvenc túrámmá vált. Ez egy nagyon szép, de viszonylag nehezen megközelíthető, kevésbé turistás helyen van. Egy másik többnapos túróútvonal, a Greenstone Track található itt. Én viszont nem ezen mentem végig, hanem egy sokkal rövidebb, fél nap alatt is teljesíthető, a Lake Reréhez vezető kis körtúrán. Ide is egy hosszú földút vezetett, ami viszont annyira gyönyörű tájon ment keresztül, hogy egyszerűen nem győztem csodálkozni. És hát ugyan át kellett kelni néhány gázlón, de ezek elég sekélyek voltak, és az autó szerencsére ügyesen vette a megpróbáltatásokat. Ezután visszamentem Queenstownba, hogy még egy utolsót túrázzak itt a város környékén, mielőtt elhagyom a várost és bevetem magamat Fjordland rengetegébe. Szóval így telt a december-januárom. Köszönöm szépen, hogy végighallgattál, megnézted a videót. Még egyszer elnézést kérek, hogy ilyen sokat kellett várni erre a videóra. De remélem nagyon tetszettek a tájak és az állatkák, és nagyon sok szeretettel várlak titeket a következő videóban, amiben az Új-Zélandon töltött utolsó 2 hónapom izgalmas kalandjairól fogok nektek beszámolni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és kommenteljetek, hogyha van bármi kérdésetek, észrevételetek, vagy hogyha csak szeretnétek megosztani velem valamit. Ha még nem tettétek, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornára, mert ezzel nagyon-nagyon sokat segítetek nekem. Köszönöm szépen! Valamint kérlek osszátok meg a videót minden utazást kedvelő ismerősötökkel. Legyen nagyon szép napotok, sziasztok!